Kitörő örömmel köszöntök mindenkit a mai streamen. Itt van velem Boki, Hello. és a mai napon egy olyan dologra adtuk a fejünket, ami még itt nem volt. De érdekesnek hangzik, úgyhogy kipróbáljuk, hogy mi lesz ebből. A lényeg az, hogy vannak elég híres videók Magyarországon, ilyen mémek, meg hasonlók, és nyilván mindenki arra figyel, hogy Csira Bözsi néni átbaszta szegény Szaniszlót a kakassal, de mi van, hogyha mi megpróbáljuk kideríteni, hogy hol vagyunk? Hol basztáltak a kakassal? Hol baszta át a kakassal? Az ötlet az Rainbolt, azt hiszem Rainbolt nevű YouTube videóssal tól jött, aki hát ilyen világméretű igen, Rainbolt, ilyen világméretű mémeket, Rick Astley, Never Gonna Give You Up és hasonlók, amiket megkeresett és így megmutatta, hogy hol készültek. Az ötlet tőle származik, és hát igazából miért ne lehetne egy magyar változatot csinálni ebből. Azért jártunk már egy pár helyen Magyarországon. Én úgy élőben is, de a GeoGuessr világában meg főleg. Úgyhogy ha nem is... Igen. A Boki pedig nagyon jól tud keresni. Így van. Én értek a Google-hoz. Szóval, hogyha nem feltétlenül megy csak képről, de esetleg Google segítségével és egyéb keresések segítségével simán össze lehet hozni. Úgyhogy a mai napon ilyen videókkal készültünk, és megpróbáljuk ezeket összerakni. Kíváncsi vagyok, hogy egyrészt mennyire leszünk sikeresek, másrészt, hogy mennyire fog működni ez az ötlet, mennyire fog nektek tetszeni. Úgyhogy visszajelzéseket kommentben, chaten, egyéb formában nyugodtan meglátásokat közöljétek. Azokkal a meglátásokkal, hogy szar vagy és fos volt, nem tudok mit kezdeni. Köszönöm szépen, hello! Nézzük is, mi lesz az első. Nem is szokott olyan lenni, nem hogy szokott szar lenni, vagy. igazából semmi nem szokott lenni. De hogy... Igen, bocsánat. De hogy ezekkel nem tudok mit kezdeni. Ha tudom, hogy mi volt rossz, akkor azzal már tudok mit kezdeni. Na, igen. Mindenek előtt kaptam Rékától egy képet, amire én szeretnék ránézni. Ez nem mém, nem semmi, hanem csak igazából egy ilyen street view, ami így viccesen sikerült. Elvileg ez az a hely. Tó utca. Még el is képzelhető, hogy ez, de remélem jól emlékszek, már is ránézek egy pillanat. Ez csak egy olyan érdekességként hoztam. És mert a profi streamer elfelejtette, innen is köszönjük Rékának a feedbacket és a visszajelzést és a tippeket. Mert ő ilyen nagyon néző. Így igaz. Hát nem lehet nekem sem minden fejbe. Jó, egyelőre nem látok itt semmi érdekeset, viszont nekem nem is a 2020-as, 21-es, hanem inkább a 18-as Street View kéne, ami hát sajnos nem látom. 12-eset látok itt, de közben figyelem lent a 11-eset is, hogy hát ha ott van valami érdekes. Igazából 18 van azon a képen, amit én itt látok magam előtt. Google Earth-ön nem lehet, hogy fent van? Nem láttam ott Street View-t. Az a probléma. Ez az egyetlen probléma. Jó, viszont szerintem ez az a ház. Igen. Nem ez a ház. Megkeressük azt a házat, hogy melyik az a ház, amit a képen látok. És aztán szerintem jobban rá tudunk pillantani. Ez az a ház. Ez az a ház, ahol semmi se változik. Bocsánat. Semmi probléma. Ez az a ház, és... megnőttek a tuják. És megnőttek, és itt pont hiányzik egy 18-as vagy hasonló.
D-t, ahol ez a vicces jelenség volt, úgyhogy sajnos nem tudom megmutatni ezt nektek, de elég vicces, Bokinak elküldöm. Jó. Jó kezdünk egyébként. Nagyon jó kezdünk. Jó kezdünk, igen. Megvárom Hol küldöd? Discordon. Oké. Megvárom először Boki reakcióját, aztán megpróbálom leírni, hogy mi történt mégis itt a szemem előtt. Jaj. Akkor jó lesz. Szóval a lényeg az, hogy valaki ki van Jól terülve itt a... Valaki ki van terülve itt a ház előtt, konkrétan itt a járdán. Itt a járdán van kiterülve. Igen. Valószínűleg ittas volt a bácsi, és hazafele így, vagy valamerre fele ő így, hát egy kicsit lepihent. Reméljük, hogy nem lett semmi baja. Reméljük, hogy minden rendben van az úriemberrel. Hogy mai napig szíves örömmel fogyasztja a ördög csapvizét. Jó. Mert nekünk ezt mondták, hogy az alkohol az ördög csapvize, a kártya játék az ördög bibliája. Mert ilyen szavak voltak. Szóval, még videóval akarunk kezdeni című kérdés. Egy igazi klasszikussal szeretnék kezdeni. Egy igazi klasszikussal. Először nézzük meg, hogy mégis mi ez. Vajon a streamben hallatszik, mert megosztásban nem hallatszik. Jó. Bocsánat. Jó, bocsánat, nem szeretek más nyomorultságán vagy nyomorságán nevetni. Biztos elég sötét van, úgyhogy valószínűleg esti órákban járhatunk, ilyenkor már ritkábban jár a tömegközlekedés, gondolom Pesten is, és hát egy nehéz nap után az, hogy elmenjen előttem a villamos, hasonló reakciókat váltanak ki belőlem, de minden esetre elég vicces. Már is megoldom, hogy Boki is hallja az ilyeneket. Köszönöm. Szerintem így működni fog. Ha valamikor nem működik, vagy nem látod, mi történik, akkor szóljál. Jó. Jó, szóval ez lesz az első videónk. Nyilván, illetve eléggé gyanús, hogy Budapesten járunk. Budapesten vagyunk. És Bokiának már utána nézett infókat erről az egészről. Ugye van egy másik videó fent, aminek az a címe, ugyanez a videó egyébként, az a címe, hogy Összeomlás a Népszínház utcában, úgyhogy először szerintem nézzük meg ezt. Népszínház utca. Jobban megfigyeltétek, akkor ott a Budapestnél utána egyből kitöltött egy első találkozás randivonal. Ezt ne kérdezzétek, mert nem fogunk rá válaszolni. Jó, igen, itt van sok megálló, ezt tetszik. Egy olyan helyet kell keresni, ahol van egy Coop, egy lottózó mellett, és közvetlenül azzal szemben van egy megálló. Jó, hát nézzük akkor a megállókat. Itt egyelőre nem vegyes kereskedés, de itt ez nem hiszem. Nem. Lehet, hogy egyébként mondjuk... Azóta már megváltozott? Hát, csak úgy egy lottozó nem tűnik el. Na. Szeretném, hogyha te leraknál engem ide. Akkor csak van Street View izébe. Vagy ez nem Earth? Nem. Most jelenleg Google Maps-en vagyok, és hogyha valami olyan van, akkor majd átnézünk vagy hogyha valami olyan van, akkor átnézünk majd a Earth-re. Hogyha ott jobban fogjuk meglátni. Jó, elég széles itt a járda mellette. Ez utalhat dolgokra.
Nem hiszem, hogy itt autók járnak, mert ahhoz túl havas. Mint Henrik. Annál havasabb. Igen, és ugye megállókat kell keresgélnünk. Ez... Még akár. elég lassú módja egyébként. Vagy hát nem az kell... Na. Szóval. Ez nem a világ leggyorsabb dolga és a legizgalmasabb dolga. Gyakorlatilag keresgélünk, amíg nem találunk egy hasonlót, vagy egy elég jó közelítést ahhoz. És ez egyébként még akár lehet is. Megvannak az oszlopok. Közöttük nincsen semmi. Nem tudom, hogy mikor készülhetett ez a kép. Vagy megpróbálunk visszamenni az időbe. És akkor hát, ha látjuk, hogy milyen boltok voltak régen. Haha. Közben keresem én is. Streamen kívül. Így kis önállóságból. Jó. Hát, ha te gyorsabban találsz valamit. 2013-ban járunk. Egyébként nem tudom, mikor készülhetett ez a videó. 7 évvel ezelőtt töltötték fel YouTube-ra, vagy legalábbis az a videó, ami meg van nyitva. Körülbelül a körül valahol. De most megnyitok még egyet. Ez ugyanaz. Ez is 7 évvel ezelőtt. Aha, várjatok, mert itt van leírás a történtekről. A videón látható esemény egy nagyjából egy órás dráma kiragadott részlete. Az úr kb. 4 villamos szalasztott el, viszont annyira be volt rúgva, hogy nem volt képes felszállni rájuk. Később a rendőrök is megjelentek, de egy gyors igazoltatás után a bácsi folytatta tovább a műsort. Bár késő este készült a felvétel, nem ez volt az utolsó villamos. Akkor igazából nem egy hosszú és fárasztó nap után, csak egy nem szomjas állapotban lévő bácsi volt ez. Egy hosszú és fárasztó bácsi. Akkor annyira nem volt jó a tippem, egyébként soha nem olvastam még el ezt a... Azt én se figyeltem, én nem tudtam, hogy van másik videó. Konkrétan. De lehet, hogy segített volna, mint olyan. Lehet. Ahogy nézegetem így a megállókat egyébként itt, ez a második János Pál pápa tér az, amelyik a legközelebb áll az igazsághoz. Igen. Csak az a probléma, hogy ugye 7 évvel ezelőtt 2000... gyors matek, 16 volt. Közben én itt találtam képeket, amiért én nagyon kapnék, de nem hagyom inkább. Supermarket iráni. Iráni supermarket van Budapesten, nézd így már. Second Jonas Paul Pope Sharon. Hogy azt is angolul mondjam? McDonald's, még esetleg az épületek, az épület kinézetéből tudnánk bármit fakítani. Népszínház utca. Főváros. Ajajajajaj, boki. Na. Ho. Itt egy lottózó. Jó napot kihányok. Nézzünk meg egy régebbit. Folyamatosan megyek vissza az időben, ez mind zöldséggyümölcs egyébként, itt pedig egy Euroshop. Viszont, ha megnézed, ezekkel a vonalakkal, egy az egyben ugyanaz. Igen. Ott a tábla, amiben beleütött? Itt van. És még a zöld kuka is ugyanaz. Akkor szerintem az első keresésünket
sikeresen zárhatjuk. Én most gyorsan Speedy Gonzálezbe csinálok egy Excel táblázatot. Egy Excel táblát. Engem egyedül az zavar egyébként, hogy tehát 2016 körül járhatunk, 14-ben még itt egy zöldséggyümölcs vegyes élelmiszer volt, hogyha 16 körül készült a felvétel, akkor itt egy Coop látható, viszont 18-ban már egy finom dönerkebab van itt. Ez az egy zavar egyedül egyébként, semmi más. Hogy csak az nincs meg, ami nekünk kéne? Hát a Coop nincsen meg. De minden más klappol, mert itt egy hosszú járda, megvannak a pólok, vagy mik ezek. Ott a vízcsap is, ha megnézed a videón, akkor ott a kis piros cucc. Kis piros cucc. Hát a videón ott a tábla mellett egy kis piros rúd, ami ott van a tűzcsap. Tűzcsap, igen, ami nem tűz, hanem vízcsap. Meg ott van mellette, amit a tábla kicsit pont kitakar, de ez a betongenyó is. Ivókút talán, vagy nem tudom. Még esetleg... És hogyha régebbi képet nézek, akkor még a hullámos tetős megálló is klappol. Ez a lottózó, ez már az új lottózó. Ez még a régi, és ez már az új. Ez látható a videón is. Azt hiszem. Hány perc alatt találtuk ki, várja? 10 percet... Fogjak rá, hogy 10 perc alatt megvolt. Jó, hát ez így könnyű, mert gyakorlatilag egy videónak konkrétan ez volt a címe. Hogy összeomlás a Népház utcában, vagy Népszínház utcában. De mondjuk lesznek érdekesebbek is, ahogy nézegettem. Az az érdekes egyébként, ja várjál, a koordinátákat én szeretném lementeni egyébként. Később ezzel még nekem tervem van. Így van. Pin. Oké. Hát akkor lementem ezt, aztán innen már majd csak megtaláljuk. Mondjuk így. Nem tudom melyiket szokták egyébként, hogy fogperc, meg hasonlókat, vagy csak ezt a koordinátát. Én csak ezt mentem le. Elküldjem neked is? Akár azt, akkor ideírom azt is. Mit csinálsz egyébként az Excel táblázatban? Igen, megmutatom. I have arrived, megérkezett Réka. Nézd, mit találtunk. Nézd, mit találtunk, csak mondom. Csak szólok. Csak szólok. Csak szólok. XL. Mi szia, Réka? Szia Réka, szia. Nézd, mit találtam. Valakinek ez csak egy átlagos villamos megálló. Valakinek. De közben igazából. De közben. A blahai láma. Így van. Igen, ez a stream erről fog szólni. Közben elküldtem az Excel Ebbe vert bele egyébként az úriember ide. Így van. És itt van a hullámtetős. Úgyhogy ja, látom. Jó, szép a munka. Annyi egyébként, tényleg annyi zavar egyedül, olyan szép lenne. De hogy nincsen Coop. Igen. Egyébként nézd, mit akartam mutatni, hogy ugye 14-ben már az új lottozó felirat volt.
És akkor most nézzük meg 18-at. És most 22-t. Folyamatosan sárgult ez a lottozó felirat. Igen. Pedig pont fordítva kéne, vagy... Nem, sárgulnia kéne, csak furcsa így látni 8 év táblatában ezt a dolgot. Nem táblatában, hanem 8 éven keresztül hogyan változik egy ilyen tábla. Igen. Blaha Louisiana. Na jól van. Szerintem ezzel mi jók vagyunk. Szerintem menjünk a következőre, ami lehet, hogy már egy fokkal érdekesebb feladvány lesz, de még erről is vannak információink, szóval valamit azért lehet, hogy tudunk fakítani. Ez pedig nem más, mint... Kapcsolt ki a kamerát! Személyesen. Nem Személyesen Bözsi néni. Illetve nem Bözsi néni, hanem Szaniszló. De... ő lesz a következő páciens, akit megpróbálunk gorcső alá venni, hogy kell ezt mondani? Megnézni. Ja, igen. Ez a videó, ez szintén egy 7 éves videó. 7 éves ez a szar. Úristen. És, ja. Bokinak Kicsit finomítottam rajta, ha ránézni, jó? Közben bocsánat, hogy beleszólok, csak... Százalékos találat. Hát, az meg abban a pillanatban odaírom. Mert 33-kor kezdtük. Nálam kereken 30 van, nem tudom miket beszélsz. A videóban néztem, de akkor legyen kereken 30. Jó. Szóval jöjjön Bözsi néni. Pontosabban, aki nem vette át a kakast. Madame Bözsi. Szerinted azok a csirkék még élnek? Szerinted Bözsi néni az? Jó beszéltem. Élnek, igen, élnek. Peta, ha figyel, akkor élnek a csirkék. Vagy hát akkor éltek, ha azóta már valószínűleg nem. Természetes úton rájuk esett egy kés, és... Jó. Bokinak erről is van információja, úgy hallotta. Így van. Így van. Zalában található ez az utca, ami nem Zala megye, mert kurvára nem Zala megyében van, Zala faluban, ami Somogy megyében található. Na várj, szóval így nekem még nem ezt mondtad délután. Kisebb brainfuck. Nem ezt mondtam, de ezt mondtam. Turát vagy mondtál. átbasztál te? Turát mondtál. Turát mondta? Akkor átbasztál azzal, hogy megmutattad? Az volt a fejembe, geci? Hát csak itt működtünk, rázumoltam. Gaslight-oltál, Nyom meg a tabot. ahogy az angolok mondják. Nyom meg a tabot, meg ott volt Zala, és rájöttem, hogy Zala, mint település igazából Somogy megyében van. Mit mondtál? Milyen megyét? Vagy milyen falut mondtál? Nekem Turát mondtál. Turát mondtam, igen, Budapesttől 60 km. Csodálkoztam is, hogy az Budapesttől kurvára nem 60 kilométerre van. Literálisan átbasztál. Éne! Így riszaboljak, bazd meg jövő héten. Hát... Én nem csináltam semmi. Na. Na. Madame Bözsi. Igen, szóval Tura. És hát Tura, ugyan nem Tura. egy nagy település, de hát attól valahogy mégiscsak végig kell néznünk őket. Úgyhogy Így van. nem tudom, menjünk logikusan. 2 szem többet lát, de Mondjuk várja, mert jó. 6 szem még többet látna Réka, köhöm. Mondjuk jó, mert nem biztos, hogy jó, de nem minden úton van. Street View. Jó napot kívánok! Kit tanálta? Jó napot kívánok! Bazd meg, amikor volt az atléta, ki most utoljára körülbelül? Lehet, hogy most vette fel, hát már nézd meg, hogy izén. Mennyit levágott, szerintem megizzadt. Mennyit levágott, hogy szerintem csak így ügyetlen volt azzal a fükaszával. Én 2004. 2004? Te mondtad. Én ilyet mondtam, hogy 2004? Igen.
Mikor? Most az előbb. Megint Gaslight-olba, az meg nézd meg. Valaki klippelje, valaki nem hiszi el. Miután mondtam, hogy 2004? Nem tudom, azért akartam rákérdezni. Jó, Valaki klippelje, vagy kigönyö. amit először keresünk, az egy járda. Itt van clearly egy járda. És utána meg közvetlen az út van. Hello! Aha, ez egy kis utca lesz, ez nem a fő utca lesz. Az bajos lehet. Viszont, az mint hogyha a település széle lenne. Esetleg, hogyha a déli bámútat megnézzük. Dika Geogesser. Hát, ez jobb, mint a Geogesser. Unalmasabb. Lehet. Bözsén is videó kéne nekem. A kocsinak 2 első kereke volt, hát ez az új modell, a 6 kerekű. Ja. Glitch-el a textúra. De milyen faj autó ez? Mi ez? Peugeot. Ez Peugeot lesz. Azok néznek. Van egy jó hírem, meg egy rossz. Anyámba. Jó Igen? hír az, hogy lehet megtaláltam. Mert hogy itt a falu szélén találtam egy házat, aminek ugyanolyan textúrájú zöld színű kerítése van, és ugyanígy egy ilyen fehéres ház barna tetővel. Igen. És kurvára nincsen ott Street View. Igen. Akkor hogy Ha találtad oda meg? jössz a Szűcsgép Kft-hez a falunak a déli részére, Igen. és ott a Hajnal utcába benézel, Melyik a Hajnal utca? alulról a harmadik, Hajnal faszt utca? negyedik. Faszt, a Hajnal alatt? Még van a harmadik, jól mondtam, csak igen, ott benézel, és átteszed a dátumot 2011-re, a Seymour Dates-nél. Igen. Eddig az út... Akkor- nem jó az út. 2011-nél? Még rosszabb. Lehet igazad van. De bentre nem nagyon lehet ellátni, meg víz van rajta 2011-ben az úton, szóval... Itt, hogy azóta meg még jobban szorult, az meg ja. De ez ilyen köves útnak néz ki, lehet igazad van, genyó. Hajnal utcában volt egy fehérház zöld kerítéssel? Mármint, hogy ez tehát really a videó, vagy hogy most láttad? A Hajnal utca az még rosszabb. Amint most keresünk egyébként, tehát ez szerintem le van betonozva. Bemennék? Tehát ez egy betonyos út, amin itt... Van mellette egy pék valami. Közvetlenül egy pék és még valami szó van ott mellette írva. Aha, tehát akkor Ha valami megnézed, középület mellett. 10. másodperc körül lehet látni, igen. Aha. Sejtem, Szóval, ja. milyen szereket fogyasztottál a mai napon? Vagy inkább azt kérdezem, hogy mit nem. Hagyjál már nekem is. Majdnem úgy bebaszott, basz meg. Ja, amúgy csősöjt. Hali, nem is tudom, én köszön. köszöntem, remélem köszöntem. Nem köszöntél te se. Ja, Hali, bocsánat, ne haragudj. Munkófasz vagyok. Hát akkor a videón itt van valami középület mellette. És mivel betonyos az út, ezért jó esélyekkel indulunk. De ez még fel is van festve. Jó, annyira nem vagyunk főúton, hogy fel legyen festve.
Ez meg ilyen nagyon újabb. Május 16 elméleti vizsga. Sok sikert. Remélem tanultál. Hát tudom képzelni, mennyit tanultál. És az egyik irány... Izé nincs a... Vagy van? Mi? Az úton hirtelen akartam mondani, a középen a Felfestés? vágott csík. Nincsen rajta. Vágott csík. Terelővonal. Nincsen. Nincsen. Tehát ez nem a fő úton vagyunk, de elég jó úthoz ahhoz, hogy le legyen aszfaltozva, illetve van itt valami középület. Ami még Bezsi néni előtt zöld kerítés, és Tudtok már. itt van sövény neki. Van sövény. És viszonylag egészen közel van az úthoz. Így előre is elnézést szeretnénk kérni Bözsi nénitől, hogy így világszeme láttára próbáljuk megtalálni a címét. Szerintem már nőt ez nem zavarja. Igazából Úristen! Mi ez a csoda járgány? nem tudom melyiket látod. Gyakorlatilag nem buksz meg, az nagyon pozitív. És nincs kijelezve valami térkép. A térképen valami pékség. Nem láttam. Nincs, mert én... Öcsém! Facsiga. Itt van ilyen... 2011-ben a Galahévízi úton van egy Bomix Kft. Nevű benzinkút, ahol van egy olyan borsó zöld Trabant kombi, hogy jó érzés ránézni, bazd meg. Azt a kurva, elküldöm. Nem tudom mennyire érdekel, de elküldöm. Küld el. Kis érdekesség, ha már így elkezdtük. Ez már Galga hévíz. Galga hévíz, ez nekünk nem jó. Galgahévíz út. Nem csak mondom, hogy mert én a pékségekre rákerestem, és így ezen az úton volt egy pékség. De nem ez az. Tudod, hogy mi cseszi most nagyon a csőrömet? Na mi? Ez a békeút itt. Azt mondod? Ez a békeút itt. Ez piszkálja a fantáziámat. Megnézem, hogy Google Earth-en találok-e valamit. Tippek ne jelenjenek meg megnyitáskor, köszönöm. Hogy hát, ha meg tudok nézni valamit. Ugye nem gyakran használom ezt, úgyhogy igazából... Pek, az a neve, hogy Pek Schnack Csemege ABC. És azaz? Rákeresek, hogy talál-e ilyet, hogy... Tura... Cipész Tomi? Turán. Csemege. Mi kell nekem? Nekem... Békeút, hőforrásút, Békeút. Itt. Ez melyik település? Ez Tura. Tura. Tura, Tura, Tura. Ne, Tura. Ha! Na, ez tetszik. Nice. Na, Hortobágyon vagyunk. Hortobágyon? Mini Presso is ott van egyébként mellette.
Tura. Mini. Presso. Oké. Erika Presso, de ez nem Tura, Ez így ez jó Aszód. És igazából ugyanazt tudja, mint... Jó. Egyszer meg tudom használni a Google Earth-et, aztán ránézünk, addig maradunk ennél. Tudod, hogy mi zavar engem nagyon? Na, Béke utca. mi van a Béke utcával? Nézd meg, de annyira... működőképes lehet. Lehetne. És nem tudok oda menni. És ez zavar. Itt van egy ilyen pár pillanat, amikor látjuk az utcát. És valamelyik utca szélén vagyunk, mert egyáltalán nincsen messze a másik oldal. Az... Aha. Látod, mit mondok? Értem. És nagyon korábbi izé nincs is. És nagyon be se tudok nézni az utcába. Fuck. Hol van a Béke út? Béke út, az Hogy mit mondtál? A Béke út, az kérlek szépen, Nem ezt mondtad. ha megtalálod a spárüzletet, ott megy előtte a Rákóczi. Valaki klippelje ki, kurva gyorsan, legyen szíves. Istenem. Szóval, hogy Rákóczi Ferenc út, és akkor Széchenyi István, Szele Sándor és Béke. Szele Andor. DC? Ez már vagány. Ez egy szép autó. Otto. Szép autó. Who the fuck is Otto? Otto ittá? Nem, Otto ottá. Otto ettél? Nem, Otto kétté. Hát ez hülye. Jó, nem ragadok le egynél, hanem megpróbálok. Megpróbálok még keresgélni, hogy hát ha van valami. Ha találok valamit. Nem fűzök hozzá sok reményt, mert sajnos a Béke utat látom a logikusabbnak. Ha csak nem. Ha csak nem valahol itt. Ide sem tudunk nagyon bemenni, szóval igazából ha itt lenne. Jó van, köszi sajt, hogy benéztél. Hali. Megy sajt? Aha. Sajt. Mert már felvág, hogy neki barátnője van. Oh, wow. Oda ne rohanjak. Hát nem! ez is jól néz ki egyébként. Csak nem az igazi. Ha vigasztal, nem a Béke út, az... Nem? Nem, mert ha megnézed, van egy fókuszos videó róluk, akkor a Bözsi néni házával szemben van egy ilyen rózsaszín, és utána az útonak, annak az oldalán nincsen ház. Szóval egy olyan utat kéne keresni, aminek a egyik oldalának így a felétől egyenesen nincsen lakva.
találtam olyat, csak ez egyáltalán nem Mehet valószínű, be? hogy ez az. Hát tudod, mit kell csinálni? Felfosni a Hétvégén bejönni Ottóba, Ó, persze. elmenni Turára, Azt megkérdezni, hol lakik a Büzsi nénie. Ezt felmérni a terepet. Miért? Én GeoGuessr IRL-nek nem elmenne? Egyébként, de még annyira nincs is messze kirándulásnak. Nem. Ne ijeszd, de na, Találtam ezt fejezzük be. mentségemre szóljon, találtam egy zöld kapus házat, amivel szembe van egy rózsaszín ház, de ez nem az, sajnos. Bocsánat. Esküszöm azt hittem, hogy megtaláltam, de nem. Jó van, de most az egyszer megbocsátok. Faszom. És akkor az izébe is elmentek a Bezsi néni házához, és kiabáltak. Ők, nem, ott volt előtte az interjú, összejött ott Szaniszló, meg egy pár pujáró, de nem a Bözsi néni háza előtt, hanem ott mellette annál a Snack, Peksnack, meg a Minipresso, meg mit tudom én. Peksnac, Minipresso. Peksnack, ott van Pek kötőjel Snack, mellette az van ott? ilyen Mini ABC, ott Bözsi néni háza mellett egyből. Mellette meg a Minipresso. Ja, és akkor ezt kéne nekünk megtalálni most. Az egy ilyen falusi hármas, Igen? ott egyből gyors egymás mellettbe, és ott van közvetlenül mellette Madame Bözsinek a háza. Vagy hogyha nagyon szép akarnék lenni, akkor Madame Elizabethnek a háza. Mm. Akkor mi van ott? Van ott... És Nem, mi? ez Rákóczi söröző. Mondom, ott van Bözsi néni háza, rögtön mellette van a Peksnack, utána az ABC mini áruház, utána meg a Mini Presso. ABC, mini áruház, mini presszó. Az a baj, hogy Gabi Csali! Fúj! Ezek nem lesznek rajta a térképen, igaz? Nem, meg valószínűleg olyan utcában vannak, ahol nincs is Street View. Tuti, ez lesz az. Ez lesz. Melyik? Itt valamelyik. Ez a Bözsi néni? Nem, mert több ház van. Meg ennyire a falu legszélére nem nagyon tennének presszót. A falu közepén kell lenne a presszónak, mert hogyha berúgsz, akkor ne a szántásba kössél ki, hanem így valakinek a házánál, akit remélhetőleg ismersz. Jó, de annyira középen sem lehet ez az egész objektum, mert hogy nem széles egyáltalán az út, meg elválasztó vonal sincsen. Nincs. Milyen fancy kis mondjuk inkább leharcolt, mint fancy, de Az most egy vár, vagy valami gyár? régi magtár. Fejből tudom. Jali. Urait a nyárháza. Tényleg följelent. Hülye, még megijedtem. Bocsánat. Nem direkt volt. Próbálok koncentrálni. Bözsi néni! Bazd meg Bözsi nénit. Na te mi vagy? La Casa Pizzeria. Hm? Ilyen neveket kitalálni. Hát olasz. Lakassza fel magát.
Nem poénos. Megvan a kép, amit Sajt küldött. Igen? Aha. Tiszteletem. Fotó. Otto. Az valami... Annak nem aznak kéne lenni az elejének, nem? Nem tudom, fura. Nekem az úgy gyanús, hogy ez egy busznak a eleje le van vágva, azt így rá van fabrikálva. Egy Ikarusznak. Lehet. Nem, mert túlságosan illik rá a hátulja. Olyan furcsa. Ez nem lehet nem lehet ifa. Nem. Barka. Ifázmány. Lehet. Ott kívánok. Kerti hulladék Tiszteletem. érdelése? Gumik meg hasonlók? Ti is kultúrnépek vagytok? Tik is. Tik is. Végül is kakast hozott be szóval. Mikor könyveljük el, hogy ez így egy... Kipróbálok valamit. Próbálj ki valamit. Feel good. Mi van akkor? Hogyha tényleg valahol a falu közepén vagyunk. Csak egy korábbi időpontban kéne keresgélni. Mert ugye ez is 7 éves, tehát 16 környékén kéne keresgélni. Mert hogy az idő alatt nagyon sok minden változhatott. Igen, itt például egy háznak más a színe. Sarokbútorház. Itt csak sarokbútorokat árulnak? Tiszteltem. Ó, boki, már majdnem felizultam. Ott... igen. De nézd meg egy régebbi ízét. Itt még rózsaszín és a szemben lévő ház. Sajnos nem az. Tudom. Úristen, egy működő zöld telefonfülke. Honnan tudod, hogy működő? Mert be van kötve kábel. Ja. Ez a ház eladó. Annyira szeretem az orkokba, hogy a kapun szárítják a ruhát. Hát vagy ahol van hely. Azt ha arra megyek, azt ellopom. Merné tőlük lopni. Te ilyen bánc. Nem a meréssel van itt baj, hanem kurvára nincs rá igény. Nyug, az is igaz. Mit tanáltam? Úr és 10? Mi ez? Az Régi, meg egy dajdalosz. régi csuklós busz. Igyon vizet. Mi fancy ház az? Hát szerintem ez Kis így zöld valami- tetejű. Macska szem tűzijáték. Ja nem, Mi az, bazd meg? Skoda. Azt hiszem. Hát, de szerintem nem volt sokáig ott, mert azt már megtanultuk nagyon régen, hogy minden Skoda 3 napig tart.
Van egy érdekes felvetésem. Találtam itt egy nemzeti dohányboltot, Igen. ami szerintem egy templomból lett átalakítva. Micsoda? Olyan alakja van, mint egy görög katolikus templomnak. Hol van ez? Tura... a Béke utcán. Ott van a Gabicsali Kft. És ott jössz tovább az EMAS ügyfélszolgálat előtt. Hogy micsoda? Ott a Gabicsali. Rázumolsz Gabicsalira. Gabicsali! Kicsit nem látom attól, mert hangosabban mondod. Mert jobb lent, ott Gabicsali. ott van Gabicsali. Ott a biztonságtechnikai izénél, ott a zöldség, gyümölcs, Mészáros Istvánnéra leteszed a Street View-t, igen, oda. És akkor És egy kicsit visszább mész szerintem. Nem, egy kicsit visszább. Ez. Hon vagy most? Nem. Itt a nemzeti dohány volt. Nem az! Hát Hunagecibe vagyok. Konkrétan a kereszteződésre tedd rá. Már nem mászkáltál nagyon. Maszkáltam el, Boki. Itt ezt mondod. Nem. Itt vagyok az EMAS ügyfélszolgálatnál. Itt van a nemzeti dohány volt. Jó helyen vagy te, vagy én vagyok rossz helyen, vagy mi van most itt? Nekem ezt mondtad. Gabicsali, biztonság. Rákóczi Ferenc út a Bacsó Béla útnak kereszteződésébe. Konkrétan tedd le magad. Bacsó Béla. Bacsó Béla és a Rákóczi Ferenc kereszteződésébe. Nem Bartók Béla? Teljesen véletlenül. Akkor legyen az. Nem, ott van Bacsó Béla. Ja, Mellette. látom. Na, az. Ez? Nem, az, azzal szembe. Az, igen. Csak 2011-re visszamész, akkor jobban látszik. Ez templom. Biztos. Hátul a sekrestje megvan, itt középen a hajó, elől egy kis kocka alakú rész, annyi, hogy ott elől a kis négyzet alakú rész, ott jobb oldalra, annak egy toronynak kéne lenni, és egy az egybe egy görög templom. Egy ilyen kis görög templomnak néz ki. Lehet csak véletlen, Lehet. de Pakliba szerintem benne van. érdekes. Na jó van. De most egyezzel elbasztunk 5 percet. Én azt mondom, hogy most ezzel nem nagyon értünk el előre haladást, viszont felfedeztük Turát, mint olyat. Meg legalább elindítottunk valamit. Ez így van. Na jó, és akkor szerintem a mai napra még egy videót megnézhetünk. Ez pedig nem más, mint a Möster. A Möster bizony. Bartos Csé, a hideg is kirázett tőle, ahogy nézem. Templomot eszik. Bartos Csé István. Szenteled el húsvétkor. Jó, hát ez igazából nem sok, csak kirázza ide. Hoppá. Ez a látványosan csillogó adathordó. Widman. Nekünk egyedül az első 5 másodpercen érdekes lesz valószínűleg. Mert, hogyha megnézzük, akkor infót tudunk leszűrni ebből. Tényleg itt egy sárga templom mellett vagyunk. Egyirányú utca van itt mellette, és ez a fő utca, ahol éppen vagyunk.
És nagyjából ennyi, amit így hirtelen le tudunk szűrni. Bartos Cséről tudsz valamit, Boki? Bartos Csé István. Én annyit tudok, hogy egy ideig talán Dinnyésen vagy hol lakott. De hogy utána talán meg Gárdonyba költözött, vagy nem tudom. De ez is már egy több éves történet, szóval egyáltalán nem vagyok benne biztos, hogy ez up-to-date információ. Mondjuk az is érdekes lehet, hogy ez egy 10 éves videó. 2012. április 9-én hamarosan 11 éves lesz. Úgyhogy először nézzük meg Dinnyést. Mi az a Dinnyés? Appá, Dinnyési pásztorudvar, ez is Gárdony. Itt. Gárdony az Gárdony. Itt a Velencei tó mellett. Olyan Dinnyésen van-e templom? Kezdjük a templomoknál. Nincsen. Viszont Gárdonyban azért csak találunk valamit, nem? Olyasmi. Oké, szólj hozzá. Bartos Kaszkadőr epizód 2, plusz beszélgetés Fekete Mikivel. Az mondjuk úgy korrekt, mikor Bartos Fekete Miklóssal beszélget. Fekete Miklós az Fekete Lacinak a fia. Mit nézünk? Mit látunk? Templomokat keresek Gárdonyban. Ott lakik nagyapám. Szia Réka. Gárdonyban? Szarhelyen lakik az öreg. Jó, hát egyelőre a gárdonyi templomokkal nem jártam sikerrel egyébként, azt kell, hogy mondjam. Árpád-kori fa templom. Ezek nem olyan színű... Ezek nem olyan színű templomok, mint amik kellenek nekünk. Akkor kezdjünk el googlezni. Mondjuk, templom... Fő utca. Szólj hozzá, Boki. Hozzászólok mihez? Tehát te vagyál valamit. Pina. Igen, eszek egy falat. Eszek egy falat. Igen. Ez egy 11 éves videó. Igen. Szerintem először próbáljunk meg okoskodni, mert hogy ezt erőből nem fogjuk tudni megoldani, ezt én mondom neked. Tehát Nem. az, hogy templom főutca, az millió lehetőséget kidob. Igen. Nézzünk egy kicsit ide. Nézzünk szét, mi a helyzet. Nyilván ez már csak ő eszi a falat. Én úgy nézem, hogy ez valami városban, vagy legalábbis egy olyan belvárosban van, ami úgy nagyobb, mint egy falu. Igen. Eléggé be van építve. Nem tudom, hogy mennyire lenne, vagy mire lenne érdemes ránézni.
Mert hogy annyira nem ismerem Bartos életművét. Full HD. Nem lett jobb a kép. Ez fő utca. Bármit ki tudtok onnan olvasni, mert én nem nagyon. Rác. Lehet Rác? Olyan, mintha egyébként kínai írásjeleket olvasnék messziről. Vagy Réc. De Récnek meg semmi értelme nincsen. Ha. És hogyha megírom, hogy Rác. Hello. Így engem rögtön ide dobott. De ez nem elég sárga. Nem, meg nincs mellette egyirányú út. Nem Budapest lesz. Miért lenne Budapest? Hanem... Hát, hogyha most Dinnyésből indulunk ki, akkor mondjuk Székesfehérvár. Boki. Igen? Boki. Boki. Úr is 10. Boki. Ne, fúj, te mit csinálsz? Fúj! Ajajaj, visszakérdem. Jézusom! Nem már! Ott. A mester van fog ez a- lenyomata. Itt van a vagy a kinyitott genyó. Igen. Hol vagyunk? Székesfehérvár. Wow. Azt a kurva. Itt az egyirányú utca. Nem tudunk bemenni. Fúj, de milyen csúnya lett. Faszért kellett elrontani a mesternek a művét. Itt van. Régi nevei. Hát nem Rác. Nem rác. És itt már gondolom nincs. De van korábbi kép. Itt van. Ez az a sarok. Ez az a sarok? Nem. Egyen előtti. Ez. Ez az a sarok. Azt a... Na jó. Én most büszke vagyok magamra. Lehetsz is. Mennyi volt körülbelül? 5 perc? Legyen 8. Legyen 8 perc. A koordinátát tudod nekem adni, hogy Már beírjam? is. Már is nyomom. Túl gyorsan vége lett, lehet, hogy még egyet kéne Igen. nézni. De, Boki... Oda van elmentve Bartos Csé István templom. Na, jó. Ha én most rákeresek, várjál, én rákeresek, hogy Keresd. Bartos Csé István templom evésének helyszíne Székesfehérvár. Keci! Jaj, de... Annyira... Pedig csak keresni kellett volna. Aki keres, az talál. Történelmű jellegű hely! Húha! Hát végül is történelmet írt az öreg. Bástyás.
genyó. És itt van, és megvan. Székesfehérvár, Cherry White Castle, bazd meg. Hát persze, hogy Cherry White Castle. Hát nyilván. Fúj, de milyen geci undorító. Miért kell szürkére festeni egy templomot? Egy templom az vagy legyen fehér, vagy ilyen sárgás. Én nem, ez valami nagyon olyan dolog, amit én nem fogok megérteni valószínűleg soha. És zöldek az ablakok, meg az ajtó. Igen, Cifra, erre mondaná azt Sanyi bátyám, még Sanyi bátyám, mondjad hirtelen még Sanyi bátyám. Meg egyébként Szabó. itt egy sétáló utca lett. Ha figyeled, itt Igen, egy sétáló utca lett. Néztem. Nem Badár. Melyik a másik? Ki mert rám írni? Ja. Kicekültem el, nem baj. Fábri Sanyi bátyám, hogy posztmodern szar. Konkrétan. Na. Felnézek még Discord, de keressünk még egyet. Nézzünk valami negyediket. Arankát nem, Aranka az túl. Nem, Arankának kicsit utána néztem. Vartalak, elhagytál, Csengő Zolival megcsaltál. Szóval azt azért nem vállalnám be, mert hogy Open Stage, Románia. Románia, erdélyi előadók és Románia, és azt még így hirtelen nem vállalnám be. Esetleg megkérhetném, hogy szedje össze a szart? Vagy, hogyha van esetleg Réka, így hirtelen így mém eszedbe jut, amit így, nem tudom, megnézhetnénk, akkor... Nekem van egy, de ha Rékának van eszébe, akkor mondjon ő. Réka, mondasz? Réka? Vagy egyébként, aki még itt van a chaten, és így el van bújva. Szeretne interaktálni velünk. Így van. Pillanat, én átveszem a nadrágomat. Elég kényelmetlen Nyugodtan. nem farmerbe lenni. És te még ilyenkor farmerben vagy? Képzeljétek el, megnyílt nálunk a mai napon a KFC. Nem voltam ott, csak tudom, hogy ma megnyílt. Lehet holnap elnézek oda. Bármi tipp nincsen, akkor mondhatom, hogy mire gondoltam. Mondj nyugodtan. Pepsi Béla biciklije. Pepsi Béla biciklije. Úristen! Hát ez óriási. Beküldtem Discordra a Kirizdöred helyre. Na. Bármi tipp. Már is nézem. 2011-es a videó, szóval annál csak régebbi. 2011-es. Azt a kurva. Szerintem ez valahol Szabolcsban van, de nem vagyok benne biztos. Jó, hát nézzük meg. Nézzük meg először a videót. De ez tényleg az enyém, barna. Hát most ez mit kell ezzel izélni? Hát ez az én biciklim. Ameddig tolt a bol, addig megyek. Ha nem tolt, akkor megállok. Vittes vezetésé felírnak. Az anyját. Azt írja fel. Fehér gyarmat. Igen, én is ezt találtam.
Szia! Jó szívóka kell hozzá. Szopjál egyet, komolyan. Szopjál egyet komolyan. Egy cigit akkor szíjálja. Azt elszívom, azt köszönöm. Mert úgyis Hát ha már így sasszogatott megkínált, ki. akkor én is. Simán. De adsz nekem egy tüzet, azt elfogadnám. Tessék, odadom, mert nehezen működik. Annyira furcsa így nézni egyébként ezeket a videókat, hogy nem a biciklire koncentrálok, hanem hogy mi van mögötte. Egyből gyújt. Figyelj! Na. Ezt így megfogod? Értek. Ez a lényeg, Érted? érted? Ez a lényeg. Nem Nem az, az. ez a lényeg. Ezt így bekapod, Szöveget veszi? Na jó. Valamilyen fehéren virágzó fák vannak az úton. Mert valószínűleg tavasz van. De hogy ugyanolyan fából van teleöltetve az egész utca, ami fehéret virágzik, abból szeretnék kiindulni. Hogy ez szerintem valamilyen gyümölcsfáról elnevezett út, és valószínűleg arról a gyümölcsfáról, amilyen gyümölcsfával tele van ültetve. Igen? Szerintem. Miből De számoltak ki? hogyha azok cseresznyefák, akkor ez a cseresznyés kert út, mert például nekünk az almás kerti út, ami van a városban, azt régen tele volt almafával. De én ebből indulok ki. Aha. Végül is nem rossz kiinduló pont. Meg lehet próbálni. Először is szeretnék keresni egy olyan útot, ami nagyjából hasonlít erre. Igazából mi kell nekünk ehhez? Hogy mi ezt megtaláljuk. Vagy hogy ezt az utat megtaláljuk. Kell nekünk, ugye, hát egy út, illetve betonyos járda rész. Betonos járda rész. Ugyanúgy fogunk járni amúgy mint Bözsi nénivel. Nem járható minden út, és a legfrissebb az 2021-es. Ne legyél ebben olyan nagyon biztos. Nem feltétlenül nem feltétlenül jelenti ez azt, hogy itt megáll a tudomány egyébként. Lehet, hogy pont szerencsénk lesz. Lehet bizony. Neked írogatnak Messengeren? Nekem írogatnak, igen. Nem... Akkor jó. Már megijedtem. Ajajaj. Ajajajaj. Én vagyok ennyire túl okos, hogy... Mármint? Ennyire... Na. Szóval, hogy én vagyok ennyire túl okos, vagy ez... Nem így akarom mondani. Szóval... Hogy ez valami külön tudományák, hogy... Hogyan kell a koordinátákat megnézni, vagy... Vagy nem tudom, mindegy. Fogalmam sincs. Találtam egy olyan utat... Találtam egy olyan utat, ami egészen Igen. gyanús. Igen, itt én is néztem ezt konkrétan. De hogy erre mondtam, hogy a legfrissebb az 2021. Szóval így 10 évvel ezelőtt meg... Tehát engem. Itt. De ott a kicsit előrébb mész, ott nincs. Jó, de nem feltétlenül akarok én előrébb menni.
ami nekem kell. Kell egy kapubejáró. Ami mellett közvetlenül van egy pózna. Szerintem ezen az oldalon vagyunk, mert ezen az oldalon... Nézem a kommenteket, hogy hát ha valaki leírja, csávó, respect from Poland, Hungarian Da Vinci. Ennyi. Zseni. Valamiről legalább híresek vagyunk. Pepsi Béláról. Ha valamivel be akarunk futni a international meme piacon, az Pepsi Béla. Vagy Hide the Pain Harold igazából. Hát ő meg van, Már megtörtént, igen. Hello, lányok. Lányok? Nem olyan lányok. Nem neked valóak. Mert talán neked valóak. Nem, csak köszöntem nekik. Jaj. Jaj, mi történt ma? Leejtettem a telefonomat próba előtt. Telefonozgattam, snapeket néztem. Leejtettem a telómat. És csinált egy képernyőképet. És pont egy csajnak a snapjét néztem. Egy random kép egyébként. Mert hogy a busz megállóból csinált. Én meg leszcreeneltem. Rögtön belettem támadva. Így egyből neked ment, hogy mit csinálsz, te buzi? Mit screenelsz? Téged. De nem is ő volt rajta. Egyből mondta, miért ki screen, mit csinálsz, te? Bumzi. Bumzi. Ahol? És Béla már nem józan. Jó, itt találtam egy érdekes izét, ami még lehetett is volna, csak nem adta ki. De ez nekem egy elég gyanús út egyébként. Mármint, hogy hosszú egyenes. Ez is egy elég hosszú egyenesnek tűnik. Vagy legalább egyenes szak... Á, nem, itt nagyon hosszú egyenes. Pepsi vélési biciklije, de japán nyelven és angol felirat. Emberek túlságosan unatkoznak. Mondod ezt te, aki velem egyetemben mémeket keres meg a nagyvilágban. Vagy hát Magyarországon. De... Na. Irritál, hogy nyomnék ráfele a Facebookra, hogy ki a faszom miért majd rájövök, hogy én nem voltam. használom. Igen. Úgy maradhat. Én voltam. Jaj.
Mi lehet még, ami segíthet nekünk? Egy betonbejárón vagyunk, aminek van kis széle. Jó, kilövöm a izét. Kilövöm a Messengert a háttérbe, mert elég frusztráló. Okay. Ez az egyetlen egy, amit találtam, ami gyanús lehet. Itt annyi, hogy... Hatasiba is lehet? Igen, valószínűleg az lesz az, csak így nem lehet így elmondani. Várjál már, ez a csávó, ez csak ezt csinálja. Micsoda? Kicsoda? Ennek kurva sok ilyen videója van, hogy mém japán nyelven angol felirattal. Ja. Az geci, ez egy Merida Dualtras, bazd meg, ez a Robin biciklije, de japánul és angol felirattal. Duranda, de japánul és angol felirattal. Damu Roland kiakadt, de japán nyelven és angol felirattal. Én rá feliratkozok most. Mi a fasz? Jó, ezen a csatornán egy kis időt el fogok tölteni. Ez kicsit. Kicsit csak. Szerintem mondjuk azt, hogy ez az. Nem mondhatjuk. Miért nem? Azért, mert nem ez az. Honnan tudod? Onnan, hogy megnézem, mi van szembe. És ez nem az. Merida Dualtras? Mondom, hogy kérdezzük meg Pepsi Bélát, hogy hon volt, de ha élne sem emlékezni rá. Miért már nem él? Már mikor meghalt? Hát jó van, nekem azt honnan kéne tudni. Pepsi Béla meghalt. Köszönjük. Egy cigit akkor szíjálj. Azt elszívom. Egy cigit akkor szíjjál. Egyből gyújt. Figyelj, Na. ezt így megfogod? Értek. Na, tanultál valamit? Semmit. Reddit fostalicskára ki kéne tenni. Ilyen magyar mémes oldal, hogy help us megtalálni where is Pepsi Béla bicikli. Aki nagyfiúk vagyunk, már meg tudjuk oldani szerintem. Azt mondod? Aha. Ja, hát itt egyébként ez az út a leggyanúsabb. Ez a Táncsics. De még a pontos hely az nincsen meg. És még nézelődök esetleg máshol. Csak mindenhol máshol egyébként fel vannak festve az útburkolati jelek. Igen, nem Küldök voltak. egy képet. Ez az a debreceni cucc, amit mondtam neki. Debreceni cucc, hol küldöd? Az a látványsétány, hogy a fák felett így lehet látni azt a lombok olyan, mint egy tenger, ott az a sárga cucc, ez egy ilyen állvány.
És két oldalról fák voltak, még ki nem vágták őket. Zseniális. Hát ez tényleg zseniális. Én azt mondom, egyébként közelebb kerültünk az igazsághoz, ennél a pontnál is. De még itt sincs meg a konkrét hely. Mondjuk itt egy utcára leszűkítettük azt a kört, ami szerintem lehet. Mit szólnál hozzá, hogyha itt befejeznénk ezt a streamet most? Jó. Na, hát igazából a 4-ből 2 pontot megtaláltunk, és a többivel is volt előrelépés, legalább valamennyi. Úgyhogy én büszke vagyok magunkra. Egyértelmű. Jó, haladtunk, csak szarul. Ja, nem, szerintem hogy jó haladtunk. Vagy nem úgy érzed? Erre hát 50%-os cucc. Úgyhogy így, ja. De a Székesfehérvárra nagyon büszke vagyok. Az, hogy utána, hogy utána megláttam, hogy ott van így kitéve, csak el kellett volna keresni, az annyira nem esett jó a lelkemnek, de megvan. Itt az volt az első rákeresnem, hogy Pepsi-be éle, de nem volt. Nem? Nem. Kár érte. Na nem baj. Írjátok meg ti is a véleményeteket, hogy tetszett ez, és szeretnétek-e még ilyen gondolkodásikat látni. Aztán vigyázzatok magatokra, köszönjük a figyelmet, és találkozzunk a következő streamben. Így van. Ezt nem így szoktuk. Szóval, de most kell mondani, hogy köszönjük szépen a figyelmet, legyetek jók. Ha tudtok. A többi nem számít, és találkozzunk Azt már mondtam? Fasz se tudom. Nem baj. Hát ez már ilyen esti dolog. Mindegy, cső. Jó éjszakát, sziasztok. Cső.